A kísérletben a transformátort fogjuk modellezni, mely a leírások szerint két tekercset fogunk használni. A primér körre, a primér tekercsre egy áramforrást fogunk kapcsolni váltakozó feszültséggel, a szekunder körbe pedig behelyeztünk egy sorosan kapcsolt fogyasztót, illetve egy ampermérőt. Amíg nem helyezzük áram alá a primer tekercset, addig láthatjuk, hogy a műszer nem mutat semmit. Elvégezzük a kísérletet, áram alá helyezzük a tekercset, és már rögtön láthatjuk, hogy az áramjárta tekercs közelébe helyezett másik tekercsben létrejön áram. Ha ezeket közelítjük egymáshoz, akkor láthatjuk, hogy mi történik a szekunder tekercsben lévő áramerősséggel, illetve ha ezeket egy közös nyílt vasmagra helyezzük, ekkor már jól láthatóan létrejön a szekunder tekercsben az áram. Tehát a kísérlet szerint miután ráhelyeztük az U alakú vasmagra, végül rá egy közös zárt vasmagra is ráhelyezzük, ekkor szintén tapasztalunk változást a szekunder körben. A jelenséghez kapcsolódó magyarázatot azt meg tudjuk adni, illetve a látottak alapján meg tudjuk válaszolni a munkafüzetben feltett kérdéseket.